Sziasztok! Én Szújó Imre vagyok, és szeretném megköszönni nektek, hogy már ilyen sokan nézitek meg, és lájkoljátok a videóimat a YouTube-on. Az új feliratkozókat ezúttal szeretettel köszöntöm, ti már nem fogtok lemaradni a jövőbeni tartalmaimról. Aki még nem tette meg, arra szeretném kérni, hogy keresse fel a Kukac Imionik felhasználói névre hallgató YouTube csatornámat, és iratkozzon fel. Már az ezt megelőző 2 perces beharangozó videómban említettem, hogy szeretnék egy új tartalmat hozni nektek. Most azonban rendhagyó módon nem autópályán fogom tesztelni a 38 kWh-s akkumulátorpakkal szerelt Hyundai Ioniqomat, hanem a mindennapi használat során 5 napon keresztül fogok fogyasztási tesztet készíteni, azonban, ahogy említettem, nem autópályán, hanem városban, illetve országúton fogom használni az autót. Ezen felül szeretnék elmondani majd egy pár fontos információt az autóról. Amennyiben érdekel benneteket, tartsatok velem! Szóval, ahogy említettem, ez a fogyasztási teszt 5 napon keresztül fog készülni, május 27-től május 31-ig. Az autót leginkább munkába járásra fogom használni, mint ahogy a hétköznapokban is teszem, plusz emellett, hogyha ad-hoc jelleggel boltba, postára vagy egyéb ügyintézni valomra el kell menjek, akkor természetesen ezt is tartalmazni fogja ez a teszt. Naponta nagyságrendileg egy 45 és 50 kilométert fogok menni várhatóan az autóval. Ez 5 nap alatt egy ilyen 230-250 kilométerre fog kijönni. Az autót feltöltöttem ma AC töltőn, azonban mivel haza kellett guruljak, így sajnos nem 100%-ra indul a teszt, hanem 99-ről, de ez is ad nekünk a tippelő óra szerint 332 km hatótávot. Ebben a tesztben lesznek állandó és ad-hoc jellegű tényezők. Az állandó jellegű tényezők mellett sorolom fel azt, hogy minden nap ugyanazzal az autóval fogok menni dolgozni. Az autón minden nap ugyanazok a gumik lesznek, minden nap ugyanazon az útvonalon fogok haladni, a domborzatát tekintve teljesen sík, jó minőségű utakon fogok közlekedni. Tekintve, hogy városban és országúton fogok járni, ez magával hozza azt a dolgot, hogy nem tartom szükségesnek tempomat használatát, illetve, hogy a kressz szabályoknak megfelelően fogok közlekedni, ami azt jelenti, hogy városban 50 km/h, illetve országúton 70 km/h, mivel Belgiumban a flamand részen ez a megengedett legnagyobb haladási sebesség országúton. Emellett, mivel nincsen garázsom, minden egyes nap a szabad ég alól fogok indulni, tehát minden nap, amikor hűvösebb van, értelemszerűen az akkumulátor hidegen fog megindulni. Az autó vezetési módjai közül a Drive módot fogom alkalmazni, és 3-as szintű rekuperációt fogok használni hozzá. Az autóban minden egyes nap egyedül fogok ülni, tehát a leterheltség is mindig ugyanaz lesz. Az ad-hoc jellegű tényezőkre ugye emberi ráhatás nincsen. Miről is van itt szó? Időjárás, szél, hőmérséklet, eső. És ez magával hozza ugye a következő fogyasztási többlet lehetőséget, hogy ha be kell kapcsolni a fűtést vagy a klímát, de ez a mindennapi használatban is így működik, a teszt kedvéért sem fogom máshogy csinálni. Valamint még alakulhatnak ki forgalmi akadályok, dugók, terelések és egyéb. Úgyhogy mindent egybevéve nem az a célom, hogy villancsak egy Guinness rekordok közeli, vagy egy Guinness rekordot megdöntő fogyasztási tesztet, hanem az, hogy a hétköznapi fogyasztását az autónak mutassam be nektek. Feltételezem, hogy a teszt megkezdése előtt bennetek is, jó pár ótokba megfogalmazódnak bizonyos, eddig még megválaszolatlan vagy bizonyítatlan kérdések. Igyekszem majd a teszt végére mindenre választ adni. Így különösen arra kitérve, hogy elektromos autóval el lehet hagyni a várost vagy sem. Az elektromos autó képes-e ugyanazt nyújtani egy
hétköznapi felhasználónak, mint belső égésű társai. Az is jó kérdés, hogy a teszt végére az akkumulátorpak hány százalékkal zár, és ehhez mennyi megtehető kilométer hatótáv párosul még. Valamint, hogy ebből mit lehet még kihozni, vagy meddig jutnék még el vele. Valamint, ami érthető okból megfogalmazódik sok emberben, az a gazdaságosság szempontja, hogy ténylegesen megéri-e elektromos autóval közlekedni, és ha igen, akkor mennyit tudunk ezen megtakarítani azzal szemben, mint hogyha benzines vagy dízeles autóval közlekednénk. Pluszban van még egy nagyon fontos kérdés, az pedig az ökológiai lábnyom, tehát hogy mennyire környezetbarát tulajdonképpen az elektromos autóval való közlekedés. Szerintem ezek a kérdések a legfontosabb kérdéskör kategóriákba tartoznak, de biztos vagyok abban, hogy nektek is van ezernyi kérdésetek, amire választ vártok. Amennyiben van ilyen, vagy akármilyen jellegű hozzászólás, akkor már most várom a videó alatt a YouTube csatornámon. Hamarosan minden kiderül. Én bele is vágok holnap reggel ebbe az 5 napos tesztbe, és meglátjuk, mi lesz a vége. Jó reggelt, sziasztok! 2024. május 27-e hajnali 4 óra 16 perc van. El fogok indulni a mindennapok tesztjének első napjára. Tegnap töltöttem 100%-ra az autót, köszönhetően annak, hogy haza kellett guruljak a töltőponttól, 99%-ról fog indulni a heti túrám, és ez 332 kilométerre elég a tippelő óra szerint. 14 fok van ma reggel, az eső nem esik, Belgiumban ez ritkaság számba megy, örülnünk kell neki. Megérkeztem a munkahelyemhez, 22,8 km tettem meg, 10,5 kWh per 100 km-es fogyasztással, és hát 33 perc nem volt az út, hiszen a videót is úgy készítettem, hogy be volt indítva az autó. Általában ilyenkor reggel forgalom nélkül egy 25 perc alatt szoktam beérni. Én azt gondolom, hogy ez a 10,5 kWh per 100 km 14 fokban hideg akkuval indítva nagyon jó fogyasztásnak mondható. 312 kilométerünk maradt meg a tippelő óra szerint. 332 kilométerről indultunk Harelbékéből, ami azt jelenti, hogy az autó szerint így csak olyan, mintha 20 kilométert tettünk volna meg. Délután 15 óra 56 perc van, 8 óra munka és 2 óra
holland nyelvtanfolyam után indulok haza. Értelemszerűen semmi nem változott, 311 km a megtehető hatótávon. Valószínűleg most sem fogok többet menni, hiszen boltba sem kell mennem. Nagyjából 23-24 km lesz a táv, amit megteszek hazáig. 16 fok van jelenleg, be van borulva, de az eső éppen most nem esik, szóval nem számítok rosszabb fogyasztásra, mint amivel reggel jöttem. Meglátjuk otthon. ...16 óra 36 perckor értem haza, 5%-ot veszítettem az akkumulátor kapacitásából, illetve 293 km a még megtehető kilométerem. 23,6 kilométert tettem meg hazáig, 9,1 kWh per 100 km-es fogyasztással. Ahogy mondtam, jobbnak is vártam a fogyasztást, és jobb is lett. Ez nem volt 40 perc, amit aktívan közlekedtem, az 34 perc volt körülbelül, és ugye amikor elindultam, akkor 311 kilométerről indult a tippelő óra, most pedig 293 kilométeren áll, ami azt jelenti, hogy olyan, minthogyha 18 kilométert jöttem volna, de a tényleges megtett kilométerem az 23,6 kilométer, tehát elmondható, hogy az első nap után is a tippelő óra szerinti kilométerhez már nyertem plusz hatótávot. Jó reggelt, sziasztok! 2024. május 28-a reggel 5 óra 17 perc van. A mindennapok tesztjének második napjához érkeztünk el. 88%-on van az akkumulátor, kapacitásunk 292 km a megtehető hatótávunk. Ma reggel 11 fok van, 3 fokkal hűvösebb, mint tegnap reggel, ezért azt gyanítom, hogy a fogyasztásunk az előttünk álló 23-24 kilométeren valamivel több lesz, mint a tegnapi napon, de hát majd meglátjuk. Az idő egyébként nem rossz, hőérzetre nincs ilyen hideg, bár az autó és az akkumulátor pak ezt biztosan érzi, de majd kiderül, hogy mennyivel lesz több a fogyasztásunk, ha egyáltalán több lesz, mint tegnap reggel ilyenkor.
5 óra 43 perc van, megérkeztem a munkahelyemhez, 82% maradt az akkumulátornak a kapacitása, 271 km a megtehető hatótávunk még. 22,8 km volt a megtett távunk ma reggel, és 10,7 kWh per 100 km lett a fogyasztásunk. Azt gondolom, hogy 3 fokkal volt hidegebb, illetve hát mire ideértem, már csak 10 fokot mutat a hőmérő, tehát 3-4 fokkal volt hidegebb, mint tegnap, és nem sokkal lett több a fogyasztásom, mint tegnap reggel ilyenkor. Hát akkor bemegyünk dolgozni, és hamarosan akkor jelentkezem újra a hazaúttal. Bízom benne, hogy jobb idő lesz megint, és látványos különbséget tudunk kihozni majd a fogyasztás 100 km-re vetített arányában. A mai napra letettem a lantot, 14 óra 4 perc van, 82%-kal várt meg minket akkumulátorügyileg az autó, 271 km-t kínál még nekünk, mint megtehető hatótávot. Jelenleg 16 fok van, és Belgiumhoz híven esik az eső, tehát megérkezett az eső is. Az időjárás nem túl kegyes hozzánk, de elindulunk, szintén 0 kilométerről etapot számlálunk, és otthonról pedig jelentkezem az adatokkal. Haza is értem, az akkumulátor kapacitásunk 75%-on áll, 251 megtehető kilométerünk maradt. 22,8 km tettem meg, 10,2 kWh per 100 km-es fogyasztással, és igen, most jelenleg 30 perc volt az utam, viszonylag nagyobb volt a forgalom, 15 fokban értem haza, és esik az eső, nem is kicsit. Jó reggelt, sziasztok! 2024. május 29-e reggel 5 óra 16 perc van. A mindennapok tesztje keretén belül a harmadik napnak fogok most nekivágni, 75% akkumulátorkapacitással, 250 km-re elegendő hatótávval. Szokásos módon nulláról kezdjük a kilométerszámlálást. 15 fok van ma reggel, és esik az eső, valamint a szél is fúj most először a héten. Jó, elindulok, és a munkahelyről pedig mutatom majd az adatokat. Megérkeztem a munkahelyre, 5 óra 42 perc van, 68% maradt az akuban, ez 225 km megtételére elég hatótávban. 22,8 km tettem meg, csak a szokásos, és ugye a szélsőséges időjárásnak köszönhetően azért láthatjuk, hogy magasabb volt most a fogyasztás, kerek 11 kWh per 100 km-rel tettük meg ezt a ma reggeli távot, és eset is a hőmérséklet 1 fokot az induláshoz képest. Itt az utolsó pár kilométeren már a szél nem fújt vészesen, illetve az eső is csak csöpörgött, tehát valamivel jobb időjárásban értem ide, de azért összességében a fogyasztás így is magasabbnak mondható az eddigi reggeleknél. Jó, irány a meló, és akkor délután folytatás következik. 14 óra 8 perc van, végeztem a munkával, ez a legjobb pillanata a mai napnak. Annyi változás történt, hogy most nem hazafele fogok menni egyből, hanem unokaöcsémékhez Árszélébe, ami egy 20 km-es kitérőt jelent, illetve utána a boltba is el kell mennem Harelbékébe, tehát a megszokott 23-24 km helyett most nagyságrendileg egy ilyen 45-50 km-t fogok megtenni hazáig. 68%-on van az akkumulátorunk, 224 megtehető kilométerünk van. Az idő sokkal jobb, mint reggel volt, hőérzetre is. 16 fok van, bár mondom hőérzetre ez egy kicsit melegebbnek tűnik, szintén nullázva van az etapszámlálóm, úgyhogy el is indulok,
és akkor otthonról jelentkezem a friss adatokkal. Tudok részeredményt mondani, 19,5 kilométert jöttem Árszéléig, a hőmérséklet is emelkedett, egy picit 17 fok van, és ezt a majdnem 20 kilométert 9,4 kWh per 100 kilométeres fogyasztással tettem meg. 14 óra 36 perc az érkezés, 62% maradt az akkumulátorban, és ez 205 km hatótávot kínál még nekünk. Hamarosan indulok tovább. 17 óra 30 perc van, indulok most már haza Harelbékébe. Ahogy láthatjuk, nagyon sokat változott az idő, 22 fok van jelenleg, és el is indulok akkor hazafele, otthonról pedig jelentkezem az adatokkal. Na, egy igen hosszú nap végén haza is értem. 54%-on áll az akkumulátorom, és ez 181 km megtehető hatótávra elég még. Mire hazaértem, 21 fokot mutatott a hőmérő, tehát egész délután váratlanul berobbant a jó idő, és ez látszik is, 8,9 kWh per 100 km-es fogyasztással tettem meg most ezt a 46,7 kilométert, ez bámulatos fogyasztásnak számít. Elég erőteljesen sütött a nap, azonban mivel minimális szélmozgás volt, az ablakokat leengedtem, így nem volt annyira vészes, hogy klímát kelljen kapcsolni, márpedig én érzékeny vagyok a nagyon melegre, tehát mint említettem is, nem spórolok a klímával se, vagy a fűtéssel se, ha arról van szó, de nagyon kellemes volt, hogy lehúztam az ablakokat, és átjárt a kereszthúzat az autón. Azt mondhatjuk, hogy eddig ez a legjobb fogyasztás, és azért valamit már lehet sejteni, hogy igen, tényleg van köze a jó időnek a kiugróan, kimagaslóan jó fogyasztáshoz. Ezzel befejezetnek nyilvánítom a harmadik napot, holnap pedig a mindennapok tesztjének 4. napja következik. És hát mindjárt hétvége. Jó reggelt, sziasztok! 2024. május 30-a csütörtök, reggel 5 óra 16 perc van, 54%-on van az akkumulátorunk, ez 180 km megtételére elegendő a Trip Computer szerint. Szintén le van nullázva a napi számlálónk, az időjárás elfogadhatónak mondható, 14 fok van ma reggel, eső nem esik, annyira vészesen, érzetre nem hideg az időjárás. Úgyhogy neki is vágok a mindennapok tesztjének 4. felvonásának. A munkahelyemről jelentkezem az adatokkal. Megérkeztem a munkahelyemre, 5 óra 44 perc van, 48%-on van az akkumulátor, és ez 159 km-re elegendő még az autó szerint. Hőmérséklet itt is ugyanannyi, mint Harelbékében volt, ez nem változott.
22,8 kilométert tettem meg ma reggel, 10,4 kWh per 100 kilométeres fogyasztással. Terv szerint a mai napon nem kell mennem sehova, tehát munka után egyből haza fogok menni. A nagyságrendileg szintén egy ilyen 23-24 kilométer körüli távolságot fog jelenteni, és azzal már a negyedik nap eredményeit is megtudjuk. Ennek a napnak is eljött a legjobb pillanata. 14 óra 2 perckor ültem be az autóba, 47%-kal és 159 km megtehető hatótávval várt ránk az autó. Sansztosan hasonló jó lesz az időjárás, mint tegnap, már egy kicsit be van borulva, így lehet, hogy nem lesz annyira nagyon-nagyon meleg, mint tegnap 22 fok. Jelenleg 18 fok van, tehát lehet sejteni, hogy mai fogyasztásunk is egy picivel jobb lesz, de majd meglátjuk otthon. Egy fél óra nagyságrendileg, és akkor jelentkezem is újra, nem kell mennem most sehova, szóval irány haza pihizni. 14 óra 33 perc van, haza is értem, 42%-kal zártuk a negyedik napot, 144 kilométerünk van még, úgyhogy már azt azért láthatjuk, hogyha csak nem jön közben semmi SOS dolog, hogy messzebbre kelljen menjek esetleg, akkor a holnapi napot már simán abszolváljuk, és hát ilyen 100 kilométerünk fog maradni a teszt végére nagyjából, ha minden a terv szerint halad, és csak dolgozni megyek. És így a negyedik napon sikerült is villantanunk, úgy néz ki, egy viszonylagos rekordot. A 22,8 km-t 8,3 kWh per 100 kilométeres fogyasztással tettem meg. Az idő az igazából jó, 18 fok van itt is, szélcsend van, nem esik az eső, gyönyörűen süt a nap, és nem csaltam, tehát ugyanúgy városba, ahogy engedett a forgalom, haladtam, illetve kint is 70 km/h környéki sebességgel jöttem végig. No, akkor a negyedik napot is letudtuk, holnap nekivágunk az utolsó napnak, és akkor utána lehet összerakni a statisztikát, és lassan megválaszolódnak a kérdések is. Holnap reggel újra itt vagyok, és megyünk tovább az utolsó nappal. Jó reggelt, sziasztok! 2024. május 31-e, péntek, reggel 5 óra 17 perc van. Elérkeztünk a mindennapok tesztjének utolsó napjához. 42%
kapacitása van az akkumulátornak, 144 megtehető kilométert jelent ez nekünk összesen. Szintén lenullázva a komputer, 14 fok van ma reggel, és egész éjjel esett az eső, ami most sem maradt még abba, tehát esőbe és 14 fokba fogok elindulni a mai nap munkába. Indulok is, és a munkahelyen jelentkezem a keletkezett adatokkal. 5 óra 46 perc van, megérkeztem ide a céghez, 35% akkukapacitás és 120 km hatótávunk van jelenleg. A héten most volt talán a legszélsőségesebb időjárás. Városon kívülre érve azt tapasztaltam, hogy 13 fokra esik a hőmérséklet, illetve elég intenzíven erőteljesen esett az eső, és erős szél volt végig az úton. Az így megtett 22,8 km alatt, tehát láthatjuk, hogy egészen magas fogyasztást produkált az autó, 11,6 kWh per 100 km-es fogyasztással jöttünk el idáig. Reméljük, hogy délutánra az idő jobb lesz, és akkor kicsivel lejjebb fog esni ez a fogyasztás. Egyébként érdekes, hogy tehát nem fáztam így se az autóban, fűtés nem kellett kapcsolni. Még ez sem az a kategória. Hát lesz ennél rosszabb is, biztos, és lesz ennél jobb is még. Na mindegy. Bemegyek a bányába, és akkor hamarosan vége ennek a hétnek is, és már csak egy etapot kell rögzítsek ehhez a teszthez. 13 óra 17 perc van, és ma nem csak a nap pillanata, hanem a hét pillanata érkezett el, hiszen hétvége következik. Elindulok hazafele, 35%-on van tehát az akkumulátorpak, 120 km tesz nekünk még lehetővé hatótáv szinten ez elméletileg. 15 fok van jelenleg, az eső esik, bár nem olyan vészesen, mint reggel, hideg azonban nincsen. Be kell ugranom még a személyzeti osztályra, rám akarnak erőszakolni ingyen 1 kiló epret, úgyhogy azt nagy duzzogva felveszem, annyira fogom az autót leállítani, és akkor indulok is hazafele, és otthon jelentkezem az utolsó adatokkal, hiszen ezzel zárulni fog az 5 napos teszt. No, hát ez annyira nem is néz ki rosszul, úgyhogy meg is kóstoljuk otthon. Na, indulás! – 14 óra 7 perckor értem haza, tehát ezzel befejeztük ezt az 5 napos tesztet. 28% maradt az akkumulátorban, és 102 kilométert tudnék még az autó szerint megtenni. 15 fok van Harelbékében is, esik az eső még mindig, bár már egy kicsit visszábbett. 23,5 kilométert tettem meg, 9,4 kWh per 100 km-es fogyasztással. Belecsúsztam egy balesetbe is, ezért majdnem egy óra, mire hazaértem, de itthon vagyok, ez a lényeg, úgyhogy akkor véget is ért ez a teszt. Jövök hamarosan az összesítéssel és pár gondolattal. Ha már fogyasztásteszt videó, akkor egy pár dolgot szeretnék megemlíteni fontosabb információként. Az Ioniq menüjében hogy tudunk hozzáférni a fogyasztással kapcsolatos információkhoz. A kijelzőnkön van az EV menüpont, ezt egyébként a klíma panelen is elérjük, ugyanazt a hatást érjük el vele. Megnyomom az EV-t, akkor azt látjuk, hogy van egy szép grafika. Itt mutatja, hogy az autó hány százalékon van.
a 28%, azt is mutatja, hogy ez hány kilométer megtételére elég, és ott van az off felirat, tehát kikapcsolt klímával, vagy kikapcsolt fűtéssel. Ha bekapcsolom, akkor nyilván egy másik adat is megjelenik, leveszi belőle azt a kilométert, amit ő úgy gondol, hogy ezzel a plusz kiegészítő fogyasztási berendezéssel. Ennyi lenne a differencia. Oké. Van egy olyan menüpontunk, hogy energiainformáció, ami nekünk fontos. Itt egyrészt meg tudjuk nézni az akkumulátor állapota menüben, hogy hány százalékra mennyi idő alatt tudnánk feltölteni, de ez nekünk most fogyasztás szintén nem lényeges. Az energiafogyasztás viszont annál inkább. Tehát itt láthatjuk, hogy a vezetési rendszer, a klímaberendezés, az elektronika, illetve az akku gondozás, az hány százalékát teszi ki az adott aktuális fogyasztásunknak. Nyilván most áll az autó, ezért a vezetési rendszernél nem változik a kilowatt érték. Az elektronikánál viszont látjuk, hogy folyamatosan változik. De ugye az elmúlt időszakban is 91% tette ki az energiafogyasztásunknak a vezetési rendszer, illetve az elektronika pedig 9%-át. Aztán van egy ennél is fontosabb dolog, az energiafogyasztási adatok, ami még kell nekünk. Ezt fogjuk majd segítségül hívni a teszt értékelésénél is, amikor is meg tudjuk nézni, hogy mennyi megtett kilométer alatt mennyik voltak a fogyasztásaink. Ennyit érdemes tudni erről, illetve van még itt egy pici kör, erre, hogyha én rányomok, akkor gyönyörű szépen megmutatja nekem az Ioniq, ott van egy zöld kör, hogy jelenleg ezzel az akkutöltöttséggel mennyi hatótávon van még, hogy meddig jutnék el. Igazából ennyi, amit a fogyasztással kapcsolatban tudni érdemes az Ioniq menüjéről. Erről ennyit, ezek voltak a legfontosabbak. És akkor összességében 253,7 km, kerekítsünk 253-ra, hiszen tudom, hogy a kerekítési szabályok azt diktálnák, hogy fölfele kerekítsek, viszont a 254. kilométert én még nem tettem meg, ezért 253 kilométerrel számolok. Ha összeadjuk a már megtett 253 kilométert, a Trip Computer szerint még megtehető 102 kilométerrel, akkor azt az eredményt kapjuk, hogy az autó hatótávja 355 kilométer. Nem tudom, emlékszünk-e arra, hogy az elején 332 kilométert, megtehető kilométert tippelt nekünk a Trip Computer 99%-os töltöttséggel. Azt láthatjuk, hogy már most több mint 20 kilométert tudtunk hozni a Trip Computer által megjelölt megtehető kilométerhez. És ezt a 253 kilométert 9,9 kWh per 100 km-es fogyasztással tettük meg. És ha az első naptól kezdődően megnézzük, a fogyasztás gyönyörű szépen kirajzolódik, hogy az odafele utamon mindig többet fogyasztott az autó, mint a hazafele vezető úton. Ez ugye értelemszerűen annak köszönhető, hogy reggelente azért hűvösebb időjárás volt, mint délután, amikor jöttem visszafele. Van 2 kiemelkedő eredmény is, a 29. illetve a 30. hazavezető utam 8,9 és 8,3-as fogyasztása, ugye ezek voltak azok a napok, amikor 21-22, illetve 18 fok volt. Azért gyönyörű szépen kirajzolódik, hogy micsoda kontraszt van, mondjuk 13-14 fok esős idő, és egy 18-21 fokos napsütéses nap között. És értelemszerűen ugye ez egy erős tavaszi teszt volt, tehát nem mondható nyári tesztnek, hiszen hiába volt már majdnem június, nem volt olyan
időjárás, ami arra utalna, hogy ez nyár lenne. Szóval, mivel ez egy tavaszi teszt volt, ezt meg fogom ismételni nyáron és télen is, tehát hogy lássuk a szélsőséges viszonyok közötti fogyasztást is. Értelemszerűen ezt is fogjátok majd látni, nem ennyire hosszú videóban, hiszen ott már kifejezetten csak a fogyasztási adatok fognak szerepelni, de azt gondolom, hogy ez így teljesen követhető. Nos, a teszt végeztével most már csak válaszolnunk kell a videóm elején feltett kérdésekre. Az első kérdés az volt, hogy elektromos autóval ki lehet-e menni a városból, avagy sem. Hát ékesen bizonyítja a teszt, hogy nem csak, hogy ki lehet, hanem ki is kell menni, bátran ki kell menni, hatótávpara, mint olyan nem létezik. Ezzel az autóval nemhogy a városból, az országból kimegyek, tehát Németországig simán egy töltéssel eljutnék. Ehhez kapcsolódik szorosan a második kérdésre megfogalmazódott válasz, miszerint alkalmas-e a mindennapi közlekedésre az elektromos autó. Hát ezáltal szintén azt tudom mondani, hogy igen, tehát úgy elmentem bele egy hétig dolgozni, illetve pluszba egyik napon unokaöcsémékhez, hogy még így is maradt 100 km hatótávon. Tehát a hétköznapi közlekedésben elmondhatjuk, hogy nem marad el egy villanyautó, egy benzines, illetve egy dízeles autóhoz képest. Azt gondolom, hogy ehhez egyéb bizonyíték már nem kell, a tények, a képek és a videók önmagukért beszélnek. A következő kérdésünk az volt, hogy mennyi lesz az akkumulátor kapacitása a teszt végére, és ez hány kilométer megtételére lesz még elegendő, illetve hogy ezzel mit lehetne még kezdeni. Nos, mint láthattuk is, szintén száraz tény, 28%-kal zártuk ezt a tesztet, 102 megtehető kilométerünk maradt még hátra, tehát ezzel még egy-két napig simán elmennék dolgozni, ami azt jelenti, hogy akkor összességében 7 napot jártam volna ezzel az autóval dolgozni, és még egyszer hangsúlyozom, nem a legjobb időjárási viszonyok között. A következő kérdéskör az a gazdaságosságra irányult. Hát teljesen egyszerű itt is a matematika, hiszen 9,9 kWh per 100 km-es fogyasztással tettem meg ezt a 253 km távot, de a számolás kedvére egyszerűsítsünk, felkerekítek 10 kWh per 100 km-es fogyasztásra, és azt mondom, hogy legyen 250 km. Ha megszorozzuk a 10 kWh per 100 km-es fogyasztást a 250 megtett kilométerrel, akkor azt az eredményt kapjuk, hogy 0,23 eurós utcai AC töltés mellett ez 2300 forintomba került. Na most ugyanezt kiszámolva egy 650 forintos benzin vagy dízel árral, most mindegy, hogy van közte különbség, 650 forinttal szerintem nyugodtan számolhatunk. Ugyanezt kiszámolva a 250 kilométert egy 5 literes fogyasztással 8125 forintból tettük volna meg. Na most ez megint szimplán adja magát, hogy közel 6000 forintot spóroltam meg az 5 napos tesztem során. Ergo elmondható, még akkor is, hogyha magasabb AC áron töltünk, akár ennek a duplájával is, mert azért az átlag Belgiumban itt is ilyen 0,40-0,45 eurótól indul, akkor is azt mondhatjuk, hogy nincs 5000 forint ez a költségem, és még akkor is majdnem fele annyiból autóztam, mint egy benzines vagy egy dízeles autóval, és vissza tudok arra csatolni, hogy semmiféle hátrányom, vagy semmiféle nehézségem nem adódott abból, hogy én elektromos autóval csináltam meg ezt az 5 napot, vagy elektromos autóval élem a mindennapjaimat. És végül, de nem utolsó sorban, az utolsó kérdésünkre is szeretnék válaszolni, ez pedig az ökológiai lábnyom, a mennyire környezetbarát, VS, mennyire környezetromboló egy elektromos autó. Nos, minden autó legyártásához rendelkezzen az bármilyen hajtáslánccal, bármilyen üzemmel. Értelemszerűen
kell, hogy károsítsuk a környezetet. Ez tiszta sor. Ugyanakkor, amikor legördülnek a hajókról, illetve a kamionokról az autók, a benzines, illetve a dízeles üzemű autók ugyanúgy okádják magukból a szennyet, ugyanúgy rombolják a környezetet. Míg az elektromos autó onnastól kezdve, hogy az első kilométert megteszik vele, már nem pöfög az orrunk alá gázokat, szennyezőanyagokat, ezáltal nem szívom be én se az utcán, nem szívod be te sem az utcán, nem szívja be senki az utcán. Mélységében nem is akarok ebbe jobban belemenni, hiszen szerintem ezzel mindenki egyetérthet. Igen, vannak országok, mint például Magyarország is többek között, ahol az elektromos áram előállítása nem megújuló energiával történik. Igen, lehet mondani, hogy az én esetem speciális ebben a helyzetben, hiszen én Belgiumban élek, és Belgiumnak a természeti adottságai lehetővé tették szélerőművek telepítését. Na most ezek a szélerőművek 100%-ban nemhogy képesek, hanem meg is termelik azt a mennyiségű energiát, amely többek között ellátja és biztosítja a Belgium területén rendszeresített és üzemeltetett elektromos autó töltő hálózatok működését. Tehát elmondható, hogy én azáltal, hogy elektromos autóval közlekedek, a városban nem bocsátok ki káros anyagot, illetve hát nyilván azon kívül sem, plusz emellett a hajtást biztosító elektromos áramot is 100%-ban megújuló energiával termelik meg, ezáltal onnastól kezdve, hogy legördül a hajóról vagy a kamionról az én autóm, semennyire nem károsítom a környezetemet. Tehát az elektromos autózás ilyen körülmények között teljes mértékben környezetbarát megoldás. De ez egy olyan országban is, ahol nem biztosított a teljes mértékbeli megújuló energiával való elektromos áram előállítás, ott is sokkal drasztikusabban lecsökkenti a káros anyagok kibocsátását, hogyha elektromos autóval közlekedsz, nem pedig belső égésű motorral. Mindezzel kapcsolatban, amit látotok és hallottatok, a videó alatt szeretettel várom a kérdéseket, hozzászólásokat, megjegyzéseket, nem feltétlenül jó irányban, nyilván lehet másnak eltérő gondolata erről. Én azt gondolom, hogy ha kulturált módon tud kettő ember eszmét cserélni bármiről, akkor az egy jó dolog, és rossz dolog nem sülhet ki belőle. Azt is megígértem nektek, hogy ennek a videónak a végén elmondom, mi lesz a következő epizódom témája. Arra döntöttem, hogy jövő héten szombaton elmegyek Aachenbe, Németországba, a Kaufland áruházba, és ott fogok bevásárolni. Na most ez a táv oda-vissza egy 480 km autópályán, tehát 240 oda, 240 pedig vissza. A célom az lesz, hogy 100%-os töltöttségről indulva, töltés nélkül érjek el a Kauflandhoz, majd ott feltöltöm az autót teljesen 100%-ra, addig, amíg vásárolok, és úgy indulok vissza. Amennyiben ez nem lesz kivitelezhető, akkor arra is megvan a stratégiám, hogy fogok-e tölteni, vagy esetleg visszaveszek a sebességből, hogy ez a projekt sikerüljön, de mindenféleképpen úgy gondolom, hogy simán fogom tudni abszolválni ezt a küldetést is. Amennyiben kíváncsiak vagytok erre a videóra is, nem láttátok az előző videóimat, vagy tetszett ez a videó is, kérlek benneteket, hogy keressétek fel a Kukac Imionik névre hallgató YouTube csatornámat, és iratkozzatok fel. Mindenkinek jó hétvégét, és nagyon szép jövő hetet kívánok. Találkozunk tehát jövő hétvégén, tervek szerint a Kaufland küldetéssel, elektromos autózásra fel. Sziasztok!